Hát sok szeretettel köszöntelek benneteket ezen a kánikulás napon. Látjátok, ennek megfelelően öltöztem én is. Itt a padlástérben, hál' Istennek van légkondi, így aztán már a 45 fokot sikerült lehűteni 35-re. No, mivel ma déli webkonferencia van, kicsit még a fényt állítom. Nagyszerű. Képzeljétek el, velem szemben van egy nagy-nagy ablak, arra pedig egy piros lepedőt rátettem, azért van ilyen jó színem, ez nekem tetszik. Na, elnézést, mivel a mai webkonferencia 15 perces, ezért nagyon pontosan kezdek tehát most. Ugye különleges témát hirdettem meg, mégpedig, hogy mi is fog történni a négy alkalmas speciális karmaoldó tréneri tréningen vagy képzésen, ami nem csak, tehát nem csak trénereknek szól, tréneri képzés, de nem csak trénereknek. Négy hétvégénk lesz, július, augusztus, szeptember, október, négy hétvége. Minden hónapban egy hétvége lesz, amikor a karmaoldásnak különböző változatait vesszük. Az első alkalommal vesszük az alapot, meg átbeszéljük, hogy egyáltalán mi is ez a karma, mi az a kis keskeny rés, amihez hozzáférést kapunk, hogy van az előző életek, hogy van az, hogy pillanat, közben látom, hogy Aranka, te is itt vagy, vedd már kérlek, vagy már veszed, és majd szeretném, ha elküldenéd nekem. Csak kíváncsi vagyok, hogy Aranka, mert mindig szoktad venni, amikor vannak ilyen előadások. Jó. Igen, köszönöm szépen, Aranka, majd küld már el nekem, és hogyha valakit érdekel, akkor majd még el fogom neki küldeni. Vagy nem tudom, felajánlhatom-e itt a nevedbe, mert ez olyan, hogyha valakit érdekel ez a 15 perc, amit most felvesz Aranka, annak a linkjét ő elküldi, ha valaki ide beteszi az e-mail címét. Ha véletlen Arankának mondjuk ez megterhelő, akkor pedig én elküldöm. No, tehát akkor az a lényeg, hogy van ez a négy hétvége. Most hétvégén kezdődik, július 11-12 Debrecenben. Már is betettem ide az... Igen, Nagy Aranka betette ide az e-mail címét, legyetek olyan kedvesek, neki írjatok egy e-mailt, hogy akkor ti kéritek. Itt közben betettem azt a linket, ahol bővebben le van írva a tréningnek a részletei. No, tehát csak alkalommal átvesszük, hogy mi is ez az egész, mikor oldható, hogy fogunk hozzáférést kapni, szabad-e ilyet csinálni, vagy nem szabad, természetesen szabad, de megfelelő körülmények között, már is mondom, mi a megfelelő körülmény, a teremtőn keresztül végezzük ezt az egészet, akkor mi van itt az előző életekkel, hogy tudunk az előző életekhez hozzáférni, miért csak ahhoz a pici részletéhez férünk hozzá. Igen, gyakorlatilag az első nap ezek lesznek, ezen kívül ugye nyilván ismerkedés, ezen kívül átvesszük azt, hogy ha majd valaki igazából ennek a trénere is szeretne lenni, akkor erre milyen lehetőségek vannak, akkor hogy figyeljen. Nyilván más az, aki esetleg azt mondja, hogy ő csak maga miatt, bár lehet, hogy a végére azt mondja, hogy tréner szeretne lenni, vagy másoknak segíteni. Ugye átvesszük annak a hívómondatnak az alapját, amivel be lehet a lelkeket hívni, amivel ugye megkérjük őket, hogy bocsássanak meg nekünk, hiszen ugye, ja igen, átvesszük azt a három pontot, nagyon pontosan, precízen, ami mindenképpen az ismertető jele annak, hogy egy oldható karmába vagyunk. Ugye ez a lelki fájdalom, az, hogy én túl jó voltam valamiben, túl megbíztam, túl szerettem, túl hűséges voltam, túl, a másik meg ezzel szemben pont az ellenkezőjét tette meg, és ugye a kettő között akkora volt a különbség, hogy oda bele teremtődött a fájdalom, kialakult a fájdalom. És ugye gyakorlatilag ennek a fájdalomnak a kivezetése, gyakorlatilag megszülése és megmutatása a lelkeknek, hogy mi szenvedtünk már eleget, ami majd őket gyakorlatilag
felfogja, tehát őket eljutatja odáig, hogy felhagyjanak azzal a hosszú előző életes kívánalmaikkal, hogy mi szenvedjünk, hiszen mi rosszat tettünk annak idején nekik. Na most, mivel itt most csak 15 percem van, abból is csak 10, ugye ennek az egésznek a szerkezetét nem mondom el, hiszen azok jöttetek ide, akit eleve érdekel. No, tovább. Ugye átbeszéljük, hogy hogy kell megszerkeszteni. Egyet meg is mutatok. Aznap senki meg nem csinálja a saját hívómondatát, ugyanis ha egy nap megcsinálom, és csak a másik nap dolgozok rá, akkor gyengül az ereje, úgyhogy csak egyetlen egy emberét fogom bemutatni, és direkt idegen példákat hozok, azért, hogy ne a tietekkel dolgozzunk, és akkor aznap bemutatom, hogy hogy kell elvégezni ezt a karma feloldást, valaki, akire ráesik a sor, kihúzunk, sorsot húzunk, és akkor gyakorlatilag utána még jól átbeszéljük, és akkor ezzel vége az első napnak, majd a második nap azzal kezdjük, hogy mindenki elmondja búját, bánatát, de leginkább a lelki fájdalmát. Nyilván ez egy titkos csoport, tehát innét ki nem kerül semmi, és akkor ezeket szépen összeírjuk. Elég erős, durva megfogalmazások szükségesek ahhoz, hogy utána azt meg tudjuk fordítani, és ezzel be tudjuk hívni az összes olyan lelket, aki ellen vétettünk előző életeinkben. És akkor azok, ugye megmutathatjuk, hogy mit tudom én, ha most fáj, hogy megcsalt a párunk, vagy a barátunk elárult, akkor ugye szólítjuk azokat a lelkeket, akiket elárultunk, becsaptunk, megcsaltunk aljas módon, és hogyha például ugye történik a folyamat, akkor ugye a lelkek látják, hogy már mennyi szenvedtünk, és hogyha ez egy régi dolog, akkor elképzelhető, mivel nem oldottuk még ki a karmát, azért, hogy fájdalmunk legyen, még jobban fájjon, még erősebb dolgok történtek velünk, mit tudom én, pluszba elhagyott a párunk, az új párunk is elhagyott, a gyerekünk kitagadott, vagy a szüleink kitagadtak, vagy lett valami betegségünk, vagy valami ilyesmi, és akkor azt mondjuk, hogy ugye kérjük a lelkeket, hogy bocsássanak meg, és ugye általában az elején már a fele körülbelül megbocsájt, de hogyha van egy kemény mag, akik nem tudtak megbocsájtani, akkor megmutatjuk nekik a kis fájdalom listánkat, hogy egész életünkbe a fogantatásunk pillanatától, vagy még korábban mik történtek, tehát, hogy mit tudom én, anya nem várt engem, meg nyűg vagyok, vagy valami ilyesmi, és utána végig mutatjuk az egész életünket, beleértve bunkat, bánatunkat, elhagyások, fájdalmak, betegségek, tragédiák, minden, és amikor ezt meglátják a lelkek, akkor úgy érzik, hogy igen, szenvedtünk eleget, megbocsájtanak, és onnantól kezdve okafogyottá válik a karma. Igen, már második nap fogom említeni, hogy mi történik akkor, ha valaki nem hisz az előző életekbe, és akkor, ha van köztünk ilyen, akkor annak is megmutatom, hogy hogy kell ezt a levezetést végigvinni. Illetve az majd a következő anyagnak a témája lesz, tehát hogyha lesz itt valaki, aki nem hisz az előző életbe, bár nem hiszem, hogy aki eljön egy ilyen tréningre, ne hinne. Na, tehát ott akkor kioldjuk ezeket a fájdalmakat, karmákat. Majd utána jön egy hónap szünet, addig esetleg magadon nem dolgozol, mert ez nagy oldásnak számít, és azt olyan 3-4 hetente szoktunk egyet csinálni. Utána az történik, hogy amíg a szünet van, a következő időig egy vagy két karmaoldást kell végezni valakinek, hogy gyakoroljatok, hiszen segítők lehettek, és hogy jöjjenek fel azok, amit itt fel tudtak tenni kérdéseknek, vagy kérdéseket, azon kívül, hogyha valaki tréner akar lenni, akkor ugye tapasztalatának kell ebben lenni. Na és akkor a következő alkalommal, a másodiknál átveszük a, hogy mi van akkor, ha valaki nem hisz az előző életekben, hogy vezetjük ezt le, mert természetesen akkor is levezethető, és ez, hát ezt most nem mondom végig, mert az majd a második anyagnak a témája lesz.
ezt is levezetjük egymásnak, tehát imitálni fogjuk azt, hogy valaki nem hisz az előző életekbe, és úgy vezetjük le, és meg fogjátok látni, hogy úgy is milyen érdekesen fog hatni. Lesz még olyan alkalom, amikor ugye vesszük a haladó változatokat, amikor nem akarnak megbocsájtani a lelkek, és mondjuk ők is fájdalomban vannak, ez azt jelenti, hogy ők is karmában vannak, akkor az ő karmájukat is kioldjuk. Ehhez kell majd egy kicsit rajzolgatnunk, hogy a kliens megértse, ezt meg fogjuk tanulni, hogy hogy kell így rajzolgatni, hogy kell ezt elmagyarázni. Na, igen, mert utána tehát egymásnak fogjuk magyarázni, mert utána neked is tudnod kell magyarázni az embereknek. Utána ugye van egy olyan haladó változat, amikor nem más tett nekem olyat, ami fáj, hanem én teszek folyamatosan olyat, ami fáj. Bárki fele fáj. Megtettem és fáj, hogy megtettem. Ez egy haladó-haladó változat. Ez már azt jelenti, hogy előző életekben is dolgoztunk ezen a dolgon, akkor nem sikerült kioldani, és akkor most már fordult, most már nem más mutatja nekem. Ugye kudarcot vallottak velem, így aztán ugye lélekként lehet úgy vállaltam be, hogy na, akkor most én megcsinálom magamnak, és akkor ezt megtanuljuk, és ugye az utolsó, amit megtanulunk, az az, hogy hogyan lehet például beteg embereknek, vagy akik már nagyon-nagyon-nagyon sokat szenvedtek, de soha egy ilyen gyakorlatot el nem végeznének, hogy kell ezt az egész témát úgy imába foglalni, hogy a teremtőre bízva hagyjuk, hogy mi lesz, viszont megkérjük a teremtőt, hogy ugye te kérje meg a lelkeket, akik ellen ez a szegény ember, akit már látjuk, hogy mennyit szenvedett, akármiben, tehát nyomorúságában, vagy betegségében, vagy nincstelenségében, esély nincs rá, hogy ő az, vagy haldoklik, és esély nincs rá, hogy ő gyakorlatot végezzen, akkor ugye azt már is elmondom, különösen már látom, hogy vannak köztetek olyanok, akik már jártak hozzám tréningre, és akkor tudjátok, hogy hogy van. Tehát a lényeg az, hogy megkérjük a teremtőt, hogy ha ő ezzel egyetért, akkor kérje meg a lelkeket, fordítsa ide a figyelmüket, a tekintetüket, hogy nézzen rá erre az emberre, aki már ennyit szenvedett, és a teremtő tegye az egyik kezét az emberünk fejére, a másikat a lelkek fele, és mutassa meg a lelkeknek, hogy már mennyit szenvedett ez a jó ember, és hogyha ez se lenne elég, akkor mutassa meg, hogy a tudattalannyában mennyi szenvedés van, amit esetleg maga elől is már eltitkolt, vagy előző életeiben mennyit szenvedett, és akkor innétől kezdve a teremtőre bízzuk, hogy ő ezt hogy fogja végigcsinálni, csak ennek ugye van egy precíz metódusa. Na hát, és közben rengeteg egyedi esetek átbeszélése, ugye van 5 fő csoportunk, hogy mire szoktunk dolgozni, párkapcsolat, munka, megszégyenítés, a gyerek kitagadott, anyám kitagadott, tehát megcsalás párkapcsolat kapcsán, akkor betegség kapcsán, mondjuk az úgy éljük meg, hogy az orvos már nem tudott meggyógyítani, már kísérleteznek rajtunk, hát akkor mi is kísérleteztünk előző életekben embereken. Tehát nagyon-nagyon sok dolog fel tud jönni, és nem kell előre készülni. Ugyanis az szokott ezeken a tréningeken lenni, hogy amikor kell, pont feljön, és pont ott lesz mindenkinek. No, én azt hiszem, hogy gyorsan elmondtam mindent. Arra kérlek benneteket, hogyha valakinek van valamilyen kérdése, az most tegye fel. Esetleg. Jaj, kinagyítottam magam, akkor most... No, itt vagyok. Hát, hogy van-e kérdésetek, azt tegyétek fel, ugye itt van a csevegő ablak, itt fel tudjátok tenni. Na most, amíg valaki bármilyen kérdést feltesz, elmondom, hogy az elejétől fogva csinálunk egy olyat, hogy elkezdjük megszámolni, hogy hány lelket szabadítottunk fel összesen. Ugyanis amikor megjelennek előttünk a lelkek,
akkor azt látjuk, hogy ez egy 5, 10, 1000, 5000, 100 000, 1 millió, 5 milliárd, tehát ezeket így érzékeljük. És akkor ezt mindent fel fogjuk írni, és vezetjük, mint egy jelenléti ívet, hogy hány lelket sikerült felszabadítanom. És persze közben, hogyha ti is oldotok másoknak, akkor ott is beírjuk. És akkor ez alatt a 4 hónap alatt megláthatjuk, hogy gyakorlatilag főleg Magyarország területén, de az egész világ viszonylatban hány milliárd, én azt gondolom milliárd számba fogunk tudni beszélni, vagy akár 100 milliárdok, és ugye ne lepődj meg, csak 7 milliárdan vagyunk, hiszen itt az idők kezdetétől ugye a reinkarnációk sorozata, és minden reinkarnációs ciklus egy lélek, tehát az ott amennyi volt akkor a bolygón. És akkor utána ők a következő életciklus, következő létciklusuk is beleszámít, hiszen vannak itt olyanok, akik úgy jelennek meg, hogy nem tudom hányszorosan, hiszen azok különböző személyek voltak különböző életekben. No, én remélem, hogy egyáltalán hallottatok, mert úgy látom, hogy nincsen kérdés, vagy várjatok el, hogy van, nincsen kérdés. Nincs kérdés? Jelezzetek már vissza, hogy hallottok, jó, mert esetleg most meglepő, hogy általában szoktak kérdések lenni, és mivel most nincsen. Jó, rendben, tehát hallottok. Oké, minden rendben van. Lesz aranka, lesz vizsga, kaptok utána tanúsítványt. Azért nem oklevelet, mert az csak ilyen egyetemi oktatásban lehet, tehát ez törvény szabályozza. Régen osztogattuk az okleveleket, de ezt ma már nem szabad. Tanúsítvány van, nagyon szép tanúsítvány. Most nem tudom megmutatni ezzel, most éppen nem készültem, de van. És akkor a végén, az utolsó nap is tanulunk természetesen. Ez iskolán kívüli felnőtt képzésnek számít, és ilyenkor gyakorlatilag ilyen tanúsítványt adunk. Ezt bárhol kiteheted a kezelődbe, a terápiás szobádba, és akkor látják, hogy magát ezt a karma oldó gyakorlatot közvetlenül attól tanultad meg, aki kifejlesztette. El tudom mondani, hogy világviszonylatban első helyen állok ezzel, hiszen ezt még így ilyen precízen senki nem hozta le. Végül is nem dolgozta ki, hozta le, hiszen amikor kidolgozzuk, akkor csatornák vagyunk, és jön keresztül rajtunk. No, ha nincsen kérdés, akkor Arankának válaszolok. Aranka, amikor kérdezett, hogy csatornáztam-e, én szeretném egósan azt hinni, hogy nem, de hát hogyan juthattam volna egyébként hozzá, minden csatornázunk, amikor új dolgok állnak össze. Persze hiába lettem volna csatorna, hogyha én ezt nem hallom meg, meg nincs ott a motivációm, hogy ezt csináljam. A lényeg az, hogy az elején volt azért olyan segítségem, hogy volt úgy, hogy úgy láttam az egész esetet, mint hogyha egy ilyen, nem ennél a gyakorlatnál, a többinél talán, mint hogyha térkép lenne, és akkor így felbukkantak, amivel nekem dolgoznom kellett. Ez segítség volt az elején, utána erre már nem volt szükségem. Ezt a gyakorlatot pedig kaptam, ami azt úgy kaptam, hogy sokáig, évekig nem tudtam mit kezdeni a lelki fájdalommal, míg nekem nem lett egy óriási lelki fájdalma, és az eddigi gyakorlatokkal nem haladtam, és akkor járt az agyon, cikázott össze-vissza, mire kibudjon belőlem egy szó, vagy egy mondat. Ha kibudjon, majd itt a tréningen megtanuljuk, hogy ez akkor, amikor a lélek üzen nekünk, és hogyha azt meghalljuk, tehát ezt kimondjuk, de hogyha oda is figyelünk arra, amit beszélünk, akkor tudjuk, hogy a lélek üzent, és akkor egyszerűen felfogtam, hogy igen, igen, ez előző életes dolog, és ahogy én ezt felfogtam, abban a pillanatban meg is jelentek előttem a lelkek, hogy igen, velük kell dolgoznom. Na, kicsit túlhaladtam, meg elmondtam, amit szerettem volna. Bármi kérdésetek van, a sziakadémia@gmail.com-ra, mindjárt ide be is teszem az e-mail címemet, legyetek olyan kedvesek, és
írjatok, ha a tréning kapcsán van kérdés. Este pedig 20 óra 30-kor, ezt egy kicsit kibővítve fogom elmondani, úgyhogy Aranka, téged akkor is hadd kérjelek majd meg, hogy vedd már fel, és azt is küldd már el nekem is, meg ezt is. Jó? Úgyhogy köszönöm szépen, csodálatos délutánt kívánok nektek, és akivel tudunk, este találkozunk. Sziasztok! Sziasztok! Sikerült mindenkinek az e-mail címét esetleg kiírni? Azért kérdezem, mert bezárom a konferencia szobát. Oké, na akkor most már kikapcsolom a webkonferencia szobát. Sziasztok!